Jelenségek az állatvilágban. Szavannás táj Kelet-Afrikában. Ebben a téglavörös színű várkastélyban a föld legősibb közösségeinek egyike él. Egy bonyolult, szövevényes föld alatti város. A termeszek városállama. Íme a birodalom uralkodója, valamennyi szolgálójának anyja a királynő. Több mint 20 éves és 3 millió alattvalója csak neki szenteli életét. Ez a film arról szól, hogyan küzd a királynő városa az örök veszéllyel. A Termeszvár ostroma. David Attenborough magyar hangja, Végvári Tamás. Októberben járunk. A hónapok óta tartó aszály után nedves levegő érkezik észak felől a szavanna fölé. Hatalmas viharfelhők gyülekeznek. A kiégett szavanna alig várja az esőt, ám a másoknak áldást hozó víz a Termeszvár számára csapást csapásra halmoz. A termesz katonák a fejüket rázzák, így figyelmeztetik odalent szorgoskodó társaikat. Villámcsapás döntötte romba a vár egyik falát. Ez bizony nagy baj. A károkat azonnal helyre kell állítani. Mindaddig, amíg a rés nyitva áll, szabad az út a ragadozók előtt, amelyek állandóan lesben állnak a közelben. A munkaerő hiány szerencsére ismeretlen. Dolgozók ezrei gyülekeznek, hogy kijavítsák a falat. Munka közben a hatalmas rágójú katonák védik őket. Ha veszély fenyeget, a katonák nagy fejükkel eltorlaszolják a szűk járatokat. Éjszaka azonban a katonák nem elég gyorsak és nem elég erősek. Az őrszem riadót fúj, de sajnos már későn. A földi malac rettentő karmai beszakítják a vár meggyengült falát. A földi malac olyan erős, hogy a vár legeldugottabb részéig is leás. Ostorszerű nyelvével, melyet akár fél méterre is kiölthet, termeszek ezreit szedi össze. Szerencsére úgy tűnik, hogy most csak egy rövid uzsonnára támadt kedve. A termeszek számára azonban nem múlt el a veszély. A vihar okozta sérülések helyreállítását be kell fejezni. A dolgozók igyekeznek minél gyorsabban betapasztani a rést, falatonként hordják az építőanyagot. Odalent mélyen, a királynő kamrájában felsorakozik a hadsereg. A királynő, ha kell, 5000 katonát szólt harcba. A katonák épp úgy vakok, mint a dolgozók, de így is bármikor harcra készek, és tapintás, illetve kémiai érzékszervek útján kommunikálnak egymással. Most is érzik, hogy baj van. Ezen a hűvös hajnalon még szörnyűbb veszély közeledik. Az eső előcsalogatta a hosszúlábú Megaponér hangyák portyázó seregét. Elhagyták föld alatti fészküket, és most táplálék után néznek. 2000-en vannak, és eltökélt szándékuk, hogy a termeszek városában szerzik be az ebédjüket. Gyorsan mozgó hadtest a vár alapja felé veszi az irányt.
Felderítőik egy kis nyílást találtak, amelyet a termeszek a múlt éjszakai vihar után a helyreállító munkák sietségében őrizetlenül hagytak. Őrség nélkül a termeszek védtelenek. Nincs menekvés. A hangyákon valóságos étkezési dű vesz erőt. A hangyák először rágóik közé kapják áldozatukat, majd potróhukat előrehajlítva halálos adag hangyasavat fecskendeznek a védtelen testbe. Valóságos tömegmészárlás folyik. A hangyáknak azonban versenyt kell futniuk az idővel. Annyi termeszdolgozót kell összeszedniük és elszállítaniuk, amennyit csak bírnak, mert a királynő hadserege hamarosan ellentámadásba lendül. Az első termeszkatona elérte a harcteret. Fejének rázásával figyelmezteti a még élő dolgozókat, hogy vonuljanak fedezékbe. Egy szál katona persze nem ellenfél a gyilkos hangya csapattal szemben, de már útban van az erősítés. A hangyák még gyorsan elkapnak néhány szerencsétlen termeszdolgozót, majd takarodót fújnak, mielőtt a termeszkatonák áradata legyőzné őket. A várból kijutott hangyák ismét oszlopba rendeződnek, és hazafelé indulnak. Egyetlen ilyen rajtaütés során a hangyák nem kevesebb, mint 6000 termeszt ölnek meg és hurcolnak el. Étvágyuk kielégíthetetlen, és ez azt jelenti, hogy holnap újra támadni fognak. Addig is lecipelik zsákmányukat a föld alá, ahol zavartalanul nekiláthatnak az ebédnek. Ha a termeszek vissza akarnak verni egy újabb rohamot, még óvatosabbnak kell lenniük. A dolgozók talajszemcséket helyeznek el a falon, amelyeket nyálukkal ragasztanak össze. Nem telik bele 24 óra, és az újonnan épített fal szikla keményé szárad. Erre az erős védelemre pedig nagy szükség van. Mindaddig, amíg az erődítményt helyre nem állítják, a város lakói és királynőjük halálos veszélyben forognak. A királynő élete mindenek felett áll. Ha kell, összes alatvalója az életét áldozza, csak hogy megvédje a királynőt. Az uralkodó azonban fogoly is egyben. A trónterem valójában egy börtöncella. A királynő teste olyan óriásira duzzadt, hogy képtelen elhagyni a kamráját, még mozogni is alig bír. Élete teljes mértékben az őt kiszolgáló dolgozóktól függ. A dolgozók szakadatlanul hozzák a táplálékot a királynőnek és a mellette ülő királynak. A dolgozóknak minden okuk megvan arra, hogy törődjenek az uralkodói párral. A királynő egy élő petegyár. Naponta 30 000 petét képes kibocsátani magából. Testének legnagyobb része egy óriási zsák, melyet a petefészkek töltenek ki. A petefészkek megállás nélkül termelik a petéket. A királynő feromonok útján irányítja és ellenőrzi alatvalóit. A feromonok olyan kémiai anyagok, melyeket a dolgozók gyűjtenek a királynő potrohából. A peték a bölcsödékbe kerülnek, ahol éjjel-nappal vigyáznak rájuk, amíg csak ki nem kelnek. A petéből kibújó lárvából lehet dolgozó, lehet katona, vagy akár a királyi család tagja. Sorsa attól függ, hogy milyen táplálásban és gondozásban részesül.
A legtöbb lárva nem éri meg a 6 hónapos kort. A peték mennyisége azonban olyan nagy, hogy a vár lakóinak száma még így is rövid idő alatt 5 millióra szökhet. Ahogy a termeszek létszáma emelkedik, a várnak is növekednie kell. Az apránként felépülő vár végül 5 méteres magasságot is elérhet. Emberi mértékkel mérve az 5 méteres termeszvár egy olyan felhőkarcolónak felel meg, amely 20-szor akkora, mint a világ legmagasabb épülete. Ám a szerencse forgandó, még a természet legnagyszerűbb építészei számára is. Januárban a perzselő hőség eléri a 40 fokot. A fű száraz, mint a tapló, és a talajt vastag por fedi. Néhány szerencsés állatnak azonban sikerült menedéket találnia. A törpemongúzok szoros családi kötelékben élnek. Felfedeztek egy kiváló helyet a hűsölésre, és ez nem más, mint a termeszvár belseje. A termeszvár levegőztetését függőleges hűtőfolyósok biztosítják. A vár belsejének hőmérséklete és páratartalma állandó, függetlenül attól, hogy odakint milyen az időjárás. Az éjszaka eltöltésére ez a legjobb hely. Furcsa módon a termeszeket nem zavarja, ha a padlásukra hivatlan vendégek költöznek. Amikor a mongúz család elvackolja magát éjszakára, a termeszek munkához látnak. Leszáll az est, és vele a hőmérséklet is csökken. A termeszek nappal képtelenek dolgozni, hiszen a hőség kiszárítaná lágybőrű testüket. Még éjszaka is csak az alagútjaikban közlekednek, amelyek részben közvetlenül a felszín alatt futnak, de lehatolnak akár 5 méter mélyre is. A katonák az alagutak végén található kis nyílások mögött őrködnek. Amikor a katonák meggyőződtek arról, hogy a környék biztonságos, kiengedik a dolgozókat a szabadba, hogy élelmet gyűjtsenek. A dolgozók ezrei nekiállnak, hogy elhalt fát és napszárította füvet keressenek. A hajtásokra felmászó termeszrajok apránként elpusztítják az egész növényzetet. A könyörtelenül fűrészelő, rágó szájszervek ezrei nyomán nem marad egyéb, mint csupasz föld. Munkájuk látszólag egyszerű, de sajnos nem veszélytelen. Ez az állat egy rovarpók. Minden pókszabású közül ennek a félelmetes vadásznak vannak a legnagyobb csáprágói. A termeszek érzik, hogy közeledik a rovarpók, ezért szétszóródnak. A katonák csatarendbe állnak, és azonnal reagálnak a leggyengébb rezgésre is. Figyelmeztető jelzéseikre a dolgozók visszafutnának a föld alá, ám a királynő utasítása erősebb, ezért személyes biztonságukat is kockára téve folytatják az élelemgyűjtését. A dolgozóknak be kell hordaniuk az elhalt növényi anyagokat a járatokba.
A rovarpóknak alaposan megjött az étvágya, eltévedt termeszdolgozók után portyázik. Nem tanácsos szembe támadni a katonákat, hiszen rágóik úgy vágnak, mint a borotva, ráadásul mérges folyadékot képesek fecskendezni. Így hát a rovarpók megpróbálkozik a védelem gyenge pontjával. A szerencsétlen áldozatot a rovarpók elhurcolja és azonnal felfalja. A veszteség fel sem tűnik, az élelem betakarítása folyik tovább. A termeszek a föld alá lehordott táplálékot speciális kamrákban tárolják addig, amíg szükség nem lesz rá. Az idő azonban szalad, közeledik a hajnal, a levegő pedig hamarosan újra túl száraz és forró lesz a vékonybőrű termeszek számára. Felkél, az összes termesz visszavonul a vár sötét, hűvös biztonságába. A mongoose család viszont éppen most ébredt fel zavartalan álmából. Úgy döntöttek, hogy erre a helyre érdemes visszatérni, ezért szaganyagukkal megjelölik a termeszvár környékét. Bár a mongózok apró hüllőket és a rovarokat zsákmányolnak, meglepő módon a termeszeket nem bántják. Jelenlétükről ezért a termeszek alig vesznek tudomást. Odakint a szavannán olyasmi is veszélyes a termeszek számára, amire nem is gondolnánk. Legelésző patás emlősök hatalmas csordái közelednek. Az antilopok, zebrák és más fűevők reggeltől napnyugtáig járják a termeszek otthonául szolgáló területeket. Ezek a vándorló csapatok felélik a szavanna növényzetének 50%-át. Szinte hihetetlen, de a fennmaradó 50%-ot a termeszek fogyasztják el. Bizonyos területeken a verseny még kiélezettebb. A szarvasmarhák tövig rágják a füvet. Nappal akkora a hőség és a szárazság, hogy a termeszek nem hagyhatják el a hűvös és légkondicionált várat. A legelésző csordák így semmi táplálékot nem hagynak a termeszeknek. A füvet azonban nem csak a legelés pusztítja. A száraz évszak végén a maszáj pásztorok felgyújtják a szavannát, hogy meggyorsítsák az új hajtások növekedését. A tűz megállíthatatlanul közeledik a termeszvár felé. Amikor a lángok elérik a várat, joggal gondolhatnánk, hogy lakói elevenen megsülnek.
A szellőztető rendszer azonban olyan hatásos, hogy a föld alatti kamrák hőmérséklete egyetlen fokkal sem emelkedik. A város lakóinak sürgésforgása ugyanúgy zajlik, mint máskor. A tűz másféle problémát okoz. A vár körüli fűtengerből nem marad más, csak hamu. A legelésző csordák egyszerűen tovább állnak és új legelőt keresnek. A Termeszvárat azonban nem lehet elköltöztetni. A termeszeknek szerencsére háztáji gazdaságuk is van. Gombát termesztenek. Több száz gombatermesztő kamra található a vár különböző pontjain. Minden gombatermesztő kamra egy labirintusszerű szerkezet, amelyet a termeszek a saját ürülékükből építenek. A vár belsejének meleg párás levegőjében a gombák rohamos növekedésnek indulnak. A termeszek a gombák fehér termőtesteit fogyasztják. A várban annyi gomba terem, hogy a vár lakóinak akár 2 hónapig sincs gondjuk a táplálékkal. Ám ha az eső tovább késik, és a füvek nem hajtanak ki, a termeszek előbb-utóbb éhezni kezdenek. Idén áprilisban azonban szerencsére kedvező volt az időjárás. Az éhezés helyett viszont valami más következik, ami legalább ugyanakkor a katasztrófa. Az eső nem egy könnyű zápor, hanem felhőszakadás formájában érkezik. Az eső kitartóan veri a vár külső falát. A fal kezd szétmállani. De még rosszabb is következik. A beömlő víz a szellőző alagutakon át elárasztja a vár belsejét, és tönkreteszi az alapozását. Ha az eső továbbra sem áll el, az özönvíz alámoshatja az egész várat, és összes lakója megfulladhat. Amikor kémiai jelek útján a királynő kiadja a parancsot, a dolgozók ezrei rohannak kijavítani a beomlott falat. A mostani vészhelyzetben azonban nagyobb erőfeszítésre van szükség. A dolgozók sietve elzárják a szellőző alagutakat, hogy a vár alsó régióit kevesebb víz érje. Esős időben a levegő is hűvösebb, ezért a termeszek a fal külső oldalán is dolgozhatnak. A nagy nyüzsgés felkelti a közelben ólálkodó ragadozók figyelmét. Egy ugrópók. Nem csupán alkalmi bámészkodó, hanem igazi gyilkos. És a világ a falakon túl is csupa veszély. A termeszek kihasználják a nedves időt, hogy némi táplálékot gyűjtsenek. Sokuk számára ez a vállalkozás végzetesnek bizonyul. A gyöngytyúk a termeszeket ellenállhatatlanul ízletes csemegének találja.
Ez a Termeszvár több mint 20 éve sikeresen visszavert minden támadást. Mégis fennmaradásának esélye nem túl nagy. A közösségnek csak egyetlen lehetősége van arra, hogy jövője biztosított legyen. Valahol másutt kell építeni egy új várat. Amikor besötétedik, a dolgozók óvatosan lyukakat nyitnak a vár külső falán. Néhány éjszakán át, az esős évszak közepén a termeszek rendkívül kockázatos tevékenységbe kezdenek. Katonák és dolgozók végtelen hada özönlik ki az éjszakába. Nagy munkába fognak a várfalon. A vár 2 millió lakója a tulajdon lábával dörzsöli símára a vár felszínét. Még a füvet is eltakarítják a vár környékéről. Vajon milyen célt szolgál ez a lázas tevékenység? A termeszek kifutópályát építenek. Ha a körülmények pontosan megfelelőek, ami az évnek csak 1-2 éjszakáján lehetséges, valami varázslatos dolog történik. Megjelennek a termeszek közösségének legmagasabb rendű tagjai, a szárnyas hímek és a nőstények, a királyi pár ivarérett utódai. Ez az a pillanat, amiért a várfalat tökéletesen meg kellett tisztítani, és fényesre kellett simítani. A szárnyas kaszthoz tartozó példányok nem valami jó repülők. Bármilyen kiszögellés a falon összeroncsolná törékeny szárnyukat. Elérkezett a felszállás pillanata. A hercegek és a hercegnők csupán 5 percig képesek a levegőben tartózkodni. Egy rövid éjszakára azonban övék az égbolt. A nászrepülés után a sok ezer szárnyas termesz közül mindössze 1-2 szerencsés pár éri meg a reggelt. Egy föld alatti rés biztonságában a nőstény a dolgozók új nemzedékének ad életet. Mind több és több alattvalója épít majd neki olyan palotát, amely méltó egy királynőhöz. Fényképezte Gary Thurston. Írta Patrick Tilly. Zene John Alder. Magyar szöveg Dr. Merkel Otto. Hangmérnök Balogh Mihály. Gyártásvezető Miklai Mária. Sorozatszerkesztő Vargáné Böröndi Erzsébet. A magyar változat a Magyar Televízió Részvénytársaság megbízásából a Videovox stúdióban készült.